spoštovane gospe in gospodje, dragi umetnik Aleksander Vukan Šanin in draga Sonja, ki je tudi razstavljalka in si bomo kasneje ogledali njeno razstavo. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves Szonya, aki majd később fog föllépni, és tisztelt Sanyi. Ja, akademski slikar Aleksander Vukan Šanin predstavlja na samostojni razstavi tukaj v tem zelo zanimivem, čudovitem mestu, ki je center kulture. Ko sem videl vse te plakate, kaj se dogaja tukaj pri vas v tem kraju, neverjetno, zares čestitke. To je čudovit, živahen center res kulture. Torej, Šanin predstavlja zbor slikarskih del iz novejšega ustvarjalnega obdobja, ki so že nadaleč prepoznavne po svojem ekspresivnem naboju, hkrati pa so nosilke izjemne osebne izpovedi, navezujoč na zgodbe iz življenja samega umetnika in njegovih bližnjih. Vendar tokrat razstavlja tudi najnovejše portrete znanih slovenskih osebnosti z eno izjemo. Najbolj eleganten je Sándor Petőfi, mađarski Firfi. No in pa dve izjemni veduti, Prešernov trg z Plečnikovim mostom in Frančiškansko cerkvijo. Moram priznati, da takšne interpretacije še nisem videl. Najbolj so mi všeč tile cuclički gor na ograji mosta. Vsaj tako sem jih jaz interpretiral. Po drugi strani pa imamo tukaj trg herojev, ki pa je tudi v interpretaciji Šanija nekaj zelo posebnega. Skratka, ja, današnja razstava je torej sveža, nova in drugačna. Szóval Aleksander Vukan Sanyi, festőművész magyarországi önálló kiállításán az újabb alkotói korszakából mutat be válogatott festményeket, amelyek azonnal felismerhetők expresszív kifejezésmódjukról, ugyanakkor személyes vallomást is hordoznak, történeteket mesélnek a művész és a hozzá közel állók életéből. De most a legújabb portréfestményeit állítja ki, amelyeken neves szlovén személyeket ábrázol egy kivétellel, ugyanis itt Petőfi Sándorról van szó, és még két ilyen vedutféle ábrázolással, az egyik a Prešeren trg Ljubljanában, a Ferencesek templomával a központban, és a Hősök tere, amit itt láthatnak, és ez mind a két kép a Sanyi interpretációja, különleges, új, friss hozzáállás. De még előbb elfelejtettem elmondani, hogy az úr elmondta, hogy mennyire meglepődött, amikor idejött Őriszentpéterrel, látván ezeket a plakátokat, és érzékelte, hogy itt milyen pezsgő kulturális élet folyik, és ez nagyon meglepte, és ehhez gratulál. Slog bi lahko dejali, da je ne le ekspresiven, marveč celo neo- ali novo-ekspresionističen, navezujoč nekoliko na fovizem, pri čemer so njegovo osnovno likovno izrazno sredstvo široke poteze s čopičem, ki so lahko bodisi transparentne ali pastozne, s katerimi dejansko riše močno stilizirane, lahko bi dejali ekspresivno deformirane oblike in like na koncu abstrakcije. Stílusa nem csak expresszív, hanem új expresszionistának is nevezhető, némileg a fovizmusra is utal, elsődleges kifejezési eszközeként használt széles ecsetvonásaival, amelyek lehetnek áttetszőek vagy pasztózusak, és amelyekkel erősen stilizált, az absztrakció határát súrló formákat és figurákat fest. Aleksandra Vukana Šanija je torej skrajno intimen, osebno izpoveden in hkrati izrazno samosvoj, prvobiten, prepoznaven in očiščujoč,
kot neke vrste aristotelovska katarza skozi umetniško ustvarjanje. Alexander Vukán Sanyi festészete tehát rendkívül intim, személyesen vallomásos, ugyanakkor kifejezően önmagába záródó, ősi, felismerhető és megtisztító, mintha egyfajta arisztotelészi katarzis a művészeti alkotáson keresztül. Mint egyfajta arisztotelészi katarzis a művészi alkotáson keresztül. Hvala lepa za vašo Köszönjük pozornost szépen a figyelmüket. in čestitke Gratulálunk umetniku. a művésznek! Köszönöm szépen én is. A következő javaslatom van. Hvala lepa, tudi jaz se vam zahvaljujem in predlagam naslednje. Sétáljunk le Koltai Szonya kiállítását megnézni. Torej se sprehodimo do naslednje razstave.